Ramazuri zóna. Kicsikről nagyoknak. Ugye tudod, hogy jól csinálod? Úgy érzed, csak ti nem tudtok úgy viselkedni, mint egy normális család. Vagy mintha csak te hallanád a saját hangodat, ha kérsz valamat. Sőt, már abban sem vagy biztos, hogy jól csinálod. Aki próbált már gyereket nevelni, ismeri az állandó bizonytalanság érzését. Szülőként az életünk csupa nehéz kérdés és dilemma, amikre szeretnénk mindig a legjobb választ adni. És nehezen bocsátjuk meg magunknak, ha úgy tűnik, hogy tévedtünk. Lehetnénk egy kicsit megengedőbbek, hiszen ha a gyerekeinktől nem várjuk el, hogy tökéletesek legyenek, akkor magunktól miért? Lovas Rozi vagyok, színésznő és anyuka. Régebben mindig hajlamos voltam azt gondolni, nem egy nagy dolog gyereket nevelni. Még nem volt gyerekem. Ma már óvatosabb vagyok, ahogy jönnek sorba a lehetetlennek tűnő küldetések. Óvodai ügyek. A beszoktatástól a hétköznapokig. Altatás, mese, fürdetés. Jól csinálom? Számára biztosan a legjobban, hiszen nem volt sosem másik anyukája. Én vagyok az egyetlen. De hogy általában? És hogy csinálják mások? Óvónéni, védőnő, pszichológus, gyerekorvos és persze anyukák, apukák lesznek a vendégeim. Hogy megbeszéljük. Mert no para, nem vagy egyedül. És igen, jól csinálod. Hidd el, ha az otthonod mókától, kacagástól és vidám családi Ramazuritól hangos, nyugodtan büszke lehetsz. Sosem fogsz ennél jobb bizonyítékot találni arra, hogy igen, tényleg jól csinálod. Ha minket hallgatsz, megnyugodhatsz, és ötleteket is kaphatsz. De mielőtt belevágunk, elmondom, hogy ez a műsor azért jött létre, mert a Baba márka nem csak a fürdőszobában része az életünknek, hanem elkötelezett híve annak, hogy a magyar családokat Ramazurira inspirálja. Mókát és kacagást csempészve a mindennapokba. A Baba Ramazuri Zóna Podcast szeretné enyhíteni a szülői szerephez társuló szorongást, és azokat a felesleges feszültségeket, amelyek számos család életét terhelik. Sziasztok! Ez itt a Ramazuri Zóna Podcast első epizódja. Az az ősz, amikor óvis lesz a gyerek, örökre emlékezetes. Hogy csináljuk a beszoktatást úgy, hogy a lehető legkevésbé legyen fájdalmas? Mert előfordul, hogy nem csak a gyerek sír, ha sír egyáltalán, de sokszor az anyuka vagy apuka is, akinek szintén bele kell szokni az óvis szülőlétbe. Dupla Ramazuri faktor. Misával én már végigcsináltam, Izával hamarosan fogom, és tudnék mesélni. Sőt, fogok is. És nem csak én. Egy igazi feketeöves óvónéni és egy már nem parás pszichológus apuka is. Mindjárt elárulom, kik ők. De előbb jöjjön Csorba Lóci. A Lóci játszik frontembere, zenész, podcaster és apuka. Hogy kicsit képbe hozzon minket, és mindenki bele tudja képzelni magát abba a helyzetbe, amit az óvodába beszoktatás jelent. Melyik Covid válaszom van? Közeli távoli reform, magán vegán? A játszótéri híradó szerint pont a másik a jó, mint amit az interneten kinéztem egyáltalán. Lehet, hogy jó, de másfél óra a kocsival az big no-no, ugye? Lehet cuki az óvónéni, de ha úgy néz ki, mint a szomszéd gorilla. Lehet a gyereknek egészségesebbek a vega ebédek, de ő csak a kéremet akkor mondja, hogyha a mama elé tolja a makaroni szósszal. Nem baj, Finni hüvi van az udvaron, de a csoportszobában nem menjen be, mert olyan sötét, mint egy kicsi verem, a képeke szép, de mi lesz a teleken? A kérdések felemésztenek, hogy lesz a legjobb a gyerek? Kell-e takaró, alvoka, óra, az a vizsákba, cumi manóka? Nem lehet az asztal mellől mindent megtervezni. Nem baj, ha a Ramazuri vadvizeinkkel néha elevezni. Bizony, a beszoktatás nem kis pálya, de kiszokik be, ha a gyerekben sír ki meg az anyukája. Jó, csak úgy alszik el az otthonában, hogy az anyja fülét mosolgatja, kinek lesz benn plusz egy fülcimpája. Nem lehet az asztal mellől mindent megtervezni. Nem baj, ha a Ramazuri vadvizeinkkel néha elevezni. Csorba Lóci, a Lóci játszik produkció énekese, minden epizódban segít majd a helyzet átélésében azzal, hogy dalban mondja el, valójában mennyi humoros pillanat adódik az egyébként idegörlő szituációkban. És ahogy ígértem, itt a feketeöves óvónéni. Nem csak rutinja van, de aranyszíve is.
Mede Zsuzsa néni 1981-ben lett óvónő. Szia Zsuzsa, és most ősszel megint kiscsoportosokkal vágsz neki az évnek. Ennyi év alatt mi volt neked a legemlékezetesebb beszoktatós történeted? Kicsit furcsa lesz ez a történet. Volt egy nagyon sírós kislány, akit 2 óvónőtársam nem tudott beszoktatni. Nekünk is úgy teltek a napok, hogy minden nap nagyon-nagyon sírt. De annyira, hogy haza kellett nekik menni. Ez mit jelent, hogy sírt? Tehát, hogy már az első naptól fogva anyukája bekíséri, és nem sikerül az átvétel? Nem sikerült az átadás, és akkor azt találtam ki, anyukával megbeszéltem előtte természetesen, hogy át fogom őt venni, és megpróbálom bevinni őt a mosdóba. Együttműködő volt az anyuka, ez úgy is lett, bementünk a mosdóba, elmondtam neki, hogy ide most senki nem fog bejönni, se kisgyerek, se felnőtt, de még én sem, ha úgy akarja, és jelezzem majd nekem, hogyha úgy érzi, hogy már be tudna velem jönni. Becsuktam óvatosan az ajtót, harsogott a mosdó természetesen. Mert még mindig sírt. Még mindig sírt, bekukkantottam, mondta, hogy még nem jó. Akkor még hagytam még egy 2-3 percig, utána pedig visszamentem, és megkérdeztem tőle, hogy most már megölelhetlek? És akkor bólogatás volt a válasz, átöleltem, megfogtam a kezét, és szépen bementünk. Jaj, de... És te biztos voltál benne, hogy ez megtörténik? Tehát, hogy... Nem. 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 Vékony mesdje volt ez. És miben bíztál? Hogy ez a figyelem, a empátia? Magamban. Magamban végig bíztam, és ezt általában megérzik a gyerekek. És tudják azt, hogy ha egy felnőtt bizonytalan, akkor ott bármit meg lehet csinálni egy gyereknek. Viszont, hogyha látja, hogy biztos vagy a dolgodban, és te úgy akarod, ahogy, akkor ez 99%-ba beszokott jönni. És ez majd teljesen igaz lesz a szülőkre is, erről is fogunk majd beszélni, mert ott ugye a másik vége, ami belejátszik abba, hogy egy gyermeknek hogyan múlik el a félelme az új helyzettel kapcsolatban. De itt a Ramazuri zónában megígérem, hogy mindig nagyon praktikusak leszünk. Például azzal, hogy minden epizódban adunk egy 5-öst. 5 pontot, egy checklistet, amit ha végig gondol, vagy végigcsinál az ember, könnyen átlendülhet a nehézségeken. Íme az ovis beszoktatás 5 pontja, ahogy mi itt a Ramazuri zónában látjuk. Először is, no para, ha te félsz, a gyerek is fog. Észrevétlenül alakíts új napirendet. Kezd el időben, és ne siettess semmit. Mesélj, és változtasd játékká. És kérlek, ne fenyegess az ovival sosem. Nyugi, azt is elmondjuk, hogyan csináld. Mindjárt kifejtünk mindent. És most a szünet után most jön az újra kis csoportod, vagy most már felvetted a fonalat egy... Igen, csak úgy indult, hogy június végén volt egy szülőértekezlet, akkor már volt egy kontakt a szülők nagyjával, és akkor a szülőértekezletnek az anyagát én már átküldtem e-mailbe minden szülőnek. És akkor abból megtudnak egy csomó infót, plusz küldtem egy anamnézist, ami egy elég részletes anamnézis. Tehát onnantól fogva, hogy milyen volt a születés körülményei, igen, milyen kontaktban vannak nagyszülőkkel, mindenféle kérdés, és akkor amikor már bejönnek az első beszélgetésre, akkor már én látom úgy nagyjából, hogy... Nagyjából. Ígértem a feketeöves óvónéni mellé egy feketeöves apukát is. Szia Dávid, pszichológus, az Apapara blog és számos könyv szerzője. Egy kamaszkorba lépő kislány és egy kamaszfiú apukája. Szia Dávid! Szia! Most már ők távol vannak ettől a korszaktól, de emlékszel még az óvis beszoktatós időszakra? Van esetleg valami maradandó sztoritok ebből az időszakból? Hát van, de azt nem tudom, hogy mindenkinek tartozik-e. Megosztható olyan tanulságos történet. Igen, nekünk jártak a gyerekeim bölcsődébe is, és akkor azt gondoltuk egyetértésben, vagy az óvónők jelzésére, hogy aki korábban bölcs is volt, azt nem is kell beszoktatni. Ezt tudtuk már a lányunknál, hogy ez nem így van. Az mit jelent? Teljesen más volt a hozzáállás? Hát, hogy igen, tehát ez egy másik intézmény, másik közösség, ugyanúgy be kellett szoktatni őt is, mint ahogy a bölcsébe. Nagy
hangsúlyt fektettünk a beszoktatásra, ezek az óvónők azt gondolták, hogy nem kellett nem kell nagy hangsúlyt fektetni, hiszen ezek a gyerekek már úgyis hogy tudják, hogy hogyan kell közösségbe beilleszkedni. Hát nem. És éreztétek a hiányát ennek a dolognak? Nem csak mi, hanem a gyerekünk is. És ez miben mutatkozott meg? Vagy mennyi idő után tudott ez akár nem, hát azért viszonylag hamar ment, de azért ott a bizalom köztünk és az óvónők között azért eléggé megtört, és később is ráigazolódott, vagy nem tudom, beigazolódott az, hogy ez nem biztos, hogy mindig a szakmai magaslatokon vannak ezek, aztán volt csere, és akkor sokkal jobb lett utána. Zsuzsa, neked mi a véleményed arról, hogy bölcsi után kell-e ugyanolyan hangsúlyt fektetni az óvis beszoktatásra, illetve mennyiben más ez a két dolog? Én úgy gondolom, hogy mindenképpen kell a beszoktatás. Nálunk úgy van, hogy az első hétre tettük azokat a gyerekeket, akik bölcsiből jönnek. Egyrészt azért, hogy ne szakadjon meg a folyamat, tehát egy darabig jár a bölcsibe, mondjuk 3-áig, aztán 4-én kezdi az óvit, viszont ugyanúgy kezdi, ahogy egy nem bölcsis kisgyerek. Ez egyénfüggő. Ha a gyerekednek 1 hétre van ahhoz szüksége, hogy ő ott megszokjon bennünket, megszokja a környezetet, akkor 1 hétig lehet ott anya. Ha 2 hétig van szüksége, akkor 2 hétig lehet ott anya. Tehát ez teljesen gyerekfüggő, ami ovinkban. Nincs kőbevésve az, hogy a bölcsis beszoktatás vagy nem, vagy 3 nap. A másik pedig, hogy jó hely. Jó hely, igen. Igen, az intézménytől is függ egyébként, ugyanúgy a bölcsiben, meg az óviban is vannak, ahol azt mondják, hogy szigorúan a 2 hét végén most már a bölcsiben menjen haza az anya, sőt az első hétvégén, de van olyan bölcsi, ahol teljesen szabad kezet kap, és az óviben akkor ezek szerint ugyanígy. Intézménytől is függ egyébként. Azt kérjük egyedül a szülőktől, amikor bejönnek beszoktatáskor, hogy a nagy részébe a délelőttnek irányítsák hozzánk a gyerekeket, ha csak lehet. Minél jobban megszokjon bennünket. De egyénfüggő. Mai ötösünknek az első pontja, ez a nópara, tehát hogy nem kell félni, ne féljen senki, se a szülő, se senki más. Dávid, te úgyis paraszakértő vagy. Hogy lehet nem félni? Hogy lehet magadat megnyugtatni szülőként? Én kicsit máshonnan indulnék onnan, hogy szabad félni. Vagy úgy értem, hogy szóval teljesen normális az, hogy egy szülő aggódik azon, hogy mi lesz a gyerekével, pláne, hogy előtte nem járt intézménybe az a gyerek, mi lesz vele az alatt az idő alatt, amíg a gyerek az intézményben van. Ez egy új életszakasz az egész család számára, meg a szülőnek is óvis szülővé kell válnia, és ez nem egy teljesen magát értetődő folyamat, tehát a negatív érzések épp úgy érvényesek lehetnek, tehát szerintem szabad, nem érdemes félni, de hogy szóval természetes érzés. Nagyon sokat enyhíthet az, hogyha van kapcsolat a szülők és az intézmény között, ami nem csak szabályok mentén jön létre, hogy ekkora a beérkezés ideje, itt kell venni a cipőt, a cipőnek fehér talpa legyen, hanem a gyerekről is szól, a gyerek saját tempójáról, saját működésmódjáról, saját sajátosságairól. Tök fontos lehet, hát nyilván ez időkérdése, de attitűd kérdése is, hogy van-e lehetősége a családot megismernie a pedagógusoknak, hogy játszik az a gyerek otthon, vagy mikkel játszik, vagy mi érdekli, milyen megküzdési módjai vannak. Van egy 3 éves gyereknek is csomó megküzdési módja, hogyan lehet őt megnyugtatni, csomót tudnak a pedagógusok tanulni a szülőktől, ha jó a kapcsolat, és csomót tudnak tanulni a szülők is a pedagógusoktól. Csak az én azt látom, hogy agyon vannak terhelve az óvodapedagógusok, a szülők is agyon vannak terhelve, és akkor ezt mégiscsak az egy gyerek, vagy az egy alkotó elem ennek a 3-szögnek sínli meg, akiről az egésznek szólnia kellene. Szerintem a bizalom iszonyatosan fontos, hogy a szülő bízzon az intézményben, bízzon a pedagógusokban, szeresse az óvodás gyerekét, és nem arról beszélek, hogy a gyerekét szeressen, hogy azt, hogy ő óvodás lett, azt szeressen, ennek legyen valami feneke kerítve, hogy ez egy nagy dolog, ez egy komoly dolog az, hogy egy gyerek óvodás lett, és nagyon komoly elvárások is vannak egy óvodás gyerek felé, amit az intézmény támaszt, legyen szobatiszta, tudjon öltözni, nyilván egy idő után. Tudjon asztalnál ülni, végigvárni, késleltetni, az érzéseit legalább valamennyire meghallgatni a másikat, tehát hogy csomó nyilván 3 év folyamán, de azt is tudni kell, hogy egy 3 éves gyerek az még azért nagyon kicsi, az még nem az iskolára készül, az óvodára készül, ha egyáltalán készül rá. De fontos szerintem megérteni a szülőkben is akár létező ellenállásokat. De most mindenről beszéltem, az nagyon sok idő, energia, de legfőképp azt gondolom, hogy attitűd.
kérdése. Zsuzsa, neked mi a tapasztalatod a szülők felé? Hogyan lehet őket erre inspirálni, vagy erre vezetgetni, amit a Dávid mond, illetve hogy lehet őket nyugtatni, hogy nem feltétlenül kell félni attól, hogy a gyerekük óvodás lesz? Én abba csatlakozom Dávidhoz, hogy nem fog fájni, csak egy kicsit. Mert hogy azért a legféltettebb kincsét adja oda nekünk. Tehát ezt érdemes minden pedagógusnak a fejébe vésni, hogy amikor át van adva egy pici gyerek, a 3 éves kisgyerek, az annak a családnak a legféltettebb kincse. És így ebből kell kiindulni akkor, amikor megint csatlakozva azt a fajta attitűdöt kell meglátni a kisgyerekbe, ahonnan ő jött. És ebben nagyon sokat segít az, hogy a szülőkkel nekünk előzetesen milyen kapcsolatunk van, vagy nincs. Mert hogyha arra gondot fordít a pedagógus, hogy kicsit belelásson a családnak az életébe, legyen egy kötetlen beszélgetés azelőtt, mielőtt nekiugranak a magas lécnek, és akkor nem lesz probléma. Beszélünk a napirendről, ami segíthet még egy beszokásban. Hogyan alakítsunk ki észrevétlenül egy napirendet, tehát nem kőkemény szabályok szerint, hanem úgy, hogy az mindenkinek kényelmes legyen? Hát azt úgy lehetne hátulról kezdeni, már júliusban, vagy július végén, hogy játékosan, például egy öltözködésnél, amikor reggel öltözködünk, akkor csinálhatjuk azt, hogy a gyerek általában ugye elvárja, vagy szereti, hogyha anya adja rá a bugyit, anya adja rá a pólót, és akkor ki lehet készíteni reggel a ruhánkat, és el lehet kezdeni együtt öltözködni. Úgyhogy hogy is bújjunk bele abba a bugyiba? Hogyan is fordítjuk? Tudod, majd ha ovis leszel, akkor büszkék leszünk rád, mert te már ezt is fogod tudni. Például az étkezésnél, hogy emlékszel rá, hogy mikor elmentünk egy étterembe, hogy akkor hogyan beszélgettünk? Kiabáltunk mi az étterembe? Nem. Fölmásztunk az asztalra az étterembe? Nem. Hát, aki ügyes ovis lesz, az ugyanúgy fog étkezni, mintha étterembe étkezne. Tehát ilyen apró kis nüanszokkal lehet már rávezetni, nem direkt módon, hogy na majd, ha az oviba megy, akkor majd ezt meg ezt kell csinálni. Vagy még egy példa, hogy de szamárfészek maradt az ágyunk, akkor mi lenne, hogyha most ezt szépen kinyitnánk az ablakot, kiszellőztetnénk, kiráznánk te a saját takaródat, én a sajátomat, és akkor ez is így lesz majd az oviban, meg fog dicsérni a Daduska néni, hogyha te ezt így csinálod. Tehát így finoman lehet már utalgatni arra, hogy ne ugyanúgy legyen, mint eddig. És a napirend is azért elég megbízhatóan ugyanúgy telik minden nap egy óvodában, főleg a kis csoportosok számára, tehát a beérkezés, aztán reggelizés, aztán délelőtti játék, ebéd, alvás, délutáni játék, és ezek nagyjából ugye egy időben történnek. Talán ez is egy olyan menetrend, amire fel lehet hasonlóan készülni otthon, hogy mondjuk a felkelés, vagy a otthoni délutáni alvás az egy időben legyen majd azzal, ami majd az óvodában is lesz. Igen, az lényeges lenne, hogy az állandóság álljon be egy családban. És ez nem csak a gyerek szempontjából lenne fontos, hanem a szülő szempontjából is, mert egy szülő is nyugodtabban kezdi el úgymond a beszoktatást, hogyha előre tudja már azt, hogy innentől fogva beállítom az órát, én fel fogok kelni 6-kor, felöltözöm, megiszom a kávémat, hogy nyugodtan tudjam előkészíteni a gyereket, tak, aszerint a rend szerint, ahogy majd az oviba megyünk, egy állandóságot biztosítok a gyerekemnek, ezáltal a gyerekem nyugodtabban, kiegyensúlyozottabban fog elindulni az óvodába. Dávid, nálatok volt napirend? Vagy sikerült valahogy mindenki számára kényelmes napirendet kialakítani? Hát volt, de azért ez fontos, hogy azért 3 és 6 éves korak között a gyerek iszonyatosan sokat változik, szóval dupla annyi idős lesz, mint az elején. Azaz ez a napirend is ehhez valamilyen módon idomul. De én is elengedhetetlennek tartom a napirend fontosságát, akár már
óvodától függetlenül is az étkezések, az alvások, a tisztába tevések, azért azok alapból meghatároznak valamilyen ütemet, és igazából csak ezzel az ütemmel kell menni. Egy valamennyire kiszámítható életű család esetében a napirend kialakítását nem tartom egy nagyon nagy dolognak. Egyszerűen nagyon nagy művelet. De nagyon sok családnál nem kiszámíthatóak a mindennapok, mert van szülők, hol dolgoznak, hol nem, vagy több műszakban dolgoznak, szóval azért itt széles a spektrum. Ebből a szempontból elég heterogén a hazai társadalom. Nagyon sok családnál azért, mert kevés szoba van a lakásban, vagy a házban, ezért nagyon nehéz igazából napirendet kialakítani, mert a gyereket már le kell fektetni aludni, mint 8 körül, de a szülőnek még akkor kezdődik a nap, vagy az este még megnézze valami filmet, de csak egy szoba van, akkor azt hogy lehet csinálni. Tehát, hogy azért azt gondolom, hogy a napirend kialakítása az nagyon függ a szocioekonomiai státusztól is, vagy akár anyagi lehetőségektől is. Majd 4. pontunk a változtas játékká, meséi. Zsuzsa, te anyukád egyébként kifejezetten kitalált egy olyan mesét, ami a te magadra vonatkozik, és a te élethelyzetedre. Elmeséled ezt a mesét? Ez az anyukádnak a saját költeménye volt, ugye? Hát ezek a történetek általában mindig arról szóltak, amiket én aznap elkövettem. Tulajdonképp tematikus mese volt. A kis szöcske volt benne a főszereplő. Vajon miért? Hát azért, mert ugye mindig ugrabugráltam, mindig szaladtam. Anya azokat a dolgokat, amit én napközben elkövettem, vagy játszottam, vagy megtörtént velem, az belefoglalta a kis szöcske történetébe, és mindig volt a végén egy konklúzió, hogy mit szabad csinálni a kis szöcskének, mit nem szabad csinálni, ezt így szépen megbeszéltük, elrendeztük, és akkor lámpaoltás volt, és véget ért a nap. És ezt tudta segíteni az óvis beszoktatást, a te óvis beszokásodat, vagy ez egyébként egy olyan módszer, ami alkalmazható lenne szülők részére ahhoz, hogy megkönnyítsük ezt a folyamatot? Ez hogyne? Hát, hogyha nem szimpatikus a kis szöcske, akkor lehet egy manócska is, lehet egy vízitündér, lehet egy kislány, kisfiú, aki ugyanúgy megbirkózik azokkal a nehézségekkel, amivel ő az óvodába, vagy óvodába menéssel. Ezzel lehet kicsit oldani azt a feszültséget, ami esetleg a gyerekbe felmerül a beilleszkedés kapcsán. És ilyenkor a gyerek nagyon őszinte lesz. Tehát ha utána van egy kis beszélgetés, és anya elmondatja a kis manócskával, vagy a kis babával azt a történetet, amit ő tud az egész szituációról, akkor utána a gyerek megnyílik észrevétlenül, és lehet, hogy abba se akarja hagyni a mesélést. Meséről egyébként lesz majd szó egy másik epizódban, mert ahogy te is mondod, ebben is és más különböző szituációkban is nagyon hasznos tud lenni, meg segítségünkre lehet a kapcsolódásban, de most megyünk tovább. Az volt az 5. pontunk, hogy ne ijeszges, ne fenyeges az ovival sosem. Akkor beszéljenek a szülők olyan dolgokról, ami az óvodába történt, amikor a gyerek ott van. A gyerek fülel, ha játszik is, ha mást is csinál, a füle ott van, amit anya vagy apa mond, és apa és anya szava szent. És hogyha apa azt mondja netán, hogy az óvónéni egy hülye, akkor nagy valószínűség szerint a gyerek fejében is úgy jelenik meg. Ez 2 szempontból is káros lehet. Egyrészt azért, mert rombolja a idézőjelbe való tekintélyét a pedagógusnak. A másik dolog pedig az, hogy azt képzeljük el, hogyha nekünk negatív véleményünk van a pedagógusról, attól függetlenül annak a kisgyereknek ugyanúgy minden reggel be kell menni abba a barlangba, ahol az óvónéni a sárkány. És itt még nagyon-nagyon fontos lenne az, hogy bármilyen apró kis problémája van egy szülőnek. Érdemes szólni rögtön az óvónőnek róla, de az óvónő is úgy van, tehát fordítva is érvényes. Tehát a legkisebb problémánál érdemes rögtön beszélni a szülővel, hogy összezárjanak ebben a felnőttek.
Dávid, te mit gondolsz erről? Említetted az elején, hogy volt nektek rossz tapasztalatotok a legelején, tehát volt egy nem feltétlenül pozitív képed egy pedagógusról, olyankor hogyan lép tovább az ember? Ezek nagyon nehéz ügyek. Pont azért, mint a Zsuzsa is mondott, hogy az ember beadja a legféltettebb kincsét, és akkor ott a saját, nem tudom, gondolkodásával nem nagyon összeilleszthető dolgokkal találkozik az óvodában, és nem kell itt abúzusra gondolni, csak bár sajnos néha az is előfordul, azért talán nagyon ritkán, egész apróságok is lehetnek. Szóval nálunk például az óvodában volt egy ilyen szabály, hogy a délutáni pihenő előtt, vagy délutáni alvás előtt ki kell menni mindenkinek pisilni, és utána már nem lehet. És volt egy vécére menős papucs, és csak papucsval lehet kimenni, csak abban lehet kimenni vécére. Na most azért egy 3-6 éves gyerek, az nem biztos, hogy pont akkor tud pisilni, amikor alváshoz készülődik, vagy lehet, hogy aki ment pisilni, akkor utána fél órával később mégis kell neki még egyszer. Ilyen van. De nem lehetett kimenni. Már voltál pisilni, illetve nem voltál, hát majd akkor holnap eszedbe jut időben. Most, ahogy így mondom, ez nem is annyira apróság. Igen. Ez elég súlyos, nem fizikailag súlyos, de azért egy gyerek, aki már szobatiszta, az aztán azt tapasztalja, most már csak mondom a példát, ez már nem saját, hogy nem tudja visszatartani a 2 órás alvás alatt a vizeletét, és bepisil, és volt ilyenre példa az óvodában, az egy nagyon rossz élmény annak a gyereknek a saját önértékelése, önismerete szempontjából, akkor mégis vagyok szabadista. Ilyen ügyetlen vagyok, hogy nem tudom azt, amit már tudtam nyáron bőven. Ez egy nagyon rossz tapasztalat, és akkor itt azért volt konfliktus az óvodapedagógusokkal, és azért nagyon nehéz, mert hogy ő közben sértve érzi, tehát hogy ő közben nyilván, nem tudom, valamilyen szakmaiság mentén hozta ezt a döntést. Én nem vagyok szakember, vagy a többi szülő a legritkább esetben szakember, nem mindenki óvónő, vagy óvodapedagógus. Akkor a szülő, amikor nem tudom, ezt a konfliktust beviszi, akkor a szakmaiságában kérdezi meg a pedagógust. Ha nem az van mindenkinek a fejében, hogy igazából a gyereknek akarunk a legjobbat, akkor óhatatlan ezt a konfliktus a szülők és az óvoda között. De azért itt tudnia kell az óvodapedagógusnak, hogy ő a szakmáját képviseli, a szülő meg nem szakemberként van jelen, független attól, hogy egyébként szakembere vagy sem, hanem ő szülőként van jelen, és a szülőként védi a gyerekét, az óvónő pedig, ha saját magát védi, és nem látja a gyereket, akkor szerintem ott egy szakmai hibát követ el, mert valahogy ezen túl kell tudni emelkedni. Zsuzsa, neked mi a véleményed erről a akár konfliktusos helyzet? Nem az én véleményem, hanem Vekerri Tamás véleménye erről a kérdésről az. Egyébként a Jól szeretni című könyvébe olvashatja el bármelyik szülő. Ha a szülő vagy a gyerek nem érzi jól magát abban a környezetben, amiben éppen van, akkor addig kell vinni a gyereket tovább, amíg úgy nem érzed, hogy minden oké. És ez nem biztos, hogy más intézménybe kell hozzávinni. De szerintem nagyon fontos az, hogy nyissa ki a száját a szülő. És hogyha a pedagógussal nem tud dűlőre jutni, akkor menjen tovább a vezetőhöz, ha a vezetővel se tud dűlőre jutni, akkor menjen tovább addig, amíg felszabadult és jókedvű lesz a kisgyereke. És ő is nyugodtan adja a pedagógus kezébe a gyereket. És ez én szerintem ma Magyarországon egy kicsit ilyen álszemérem, hogy be van intézményesítve, vagy körzetesítve. Mondjuk, hogyha itt lakom, akkor kötelezően ide kell menni. Arra biztatok mindenkit, hogy ez egy másik szerző, másik könyve, hogy bátran legyél fura. És tedd azt, ami a gyerekednek a legjobb. Na, ez is egy csodálatos végszó volt egyébként. Most próbáltuk pontokba szedni ezt rengeteg dolgot, ami ér egy családot, amikor elkezdi beszoktatni a gyerekét az óvodába. És mindezek mellé, tehát akkor most már csak 2 dolog kell, a kitartás és jó sok türelem. És Zsuzsa, te még említetted a humort is, ugye, korábban, hogy az is elengedett. Igen, az legyen a harmadik. Legyen a harmadik. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Mi is köszönjük. Köszönjük. Ez volt a Ramazuri Zóna első epizódja. Az óvodába szoktatást megelőző időszakról, a felkészülésről. A megbeszélteket összefoglalva a mai 5 legfontosabb dolog. A sikeres beszoktatás egyik legfontosabb tényezője a bizalom. Ha bízol magadban és az óvónővel való viszonyod is bizalmi alapokon áll, akkor könnyebb lesz. Mindenre hagyj egy kicsivel több időt. Már nyáron kezdjetek el az ovival foglalkozni. Az új szituációkat játszátok el. Az ovi nem lehet mumus.
Az esti fürdetés talán a legalkalmasabb arra, hogy együtt legyünk és önfeledten kacagjunk, hancúrozzunk, pancsoljunk, erősítve a kötődést gyermekeinkkel. Ezt jelenti számunkra a Baba Ramazuri. Legyen neked is sokszor részed benne. A Ramazuri zóna a baba jóvoltából jött létre. Éljen a Ramazuri! Ha ismersz olyat, akit érint az óvodakezdés témája, vagy akinek egyszerűen jól jön egy kis Ramazuri zóna, oszd meg vele a műsort, és ne felejts el feliratkozni a csatornára, hogy ne maradj le az újabb epizódokról se. És írjatok a Baba Facebook oldalán keresztül, hogy milyen témákra vagytok kíváncsiak. Műsorvezető Lovas Rozi, a Ramazuri Faktort Csorba Lóci írta és énekelte, szerkesztő forgatókönyvíró Maronics Anna, kreatív producer Pentelényi Kovács Tímea. Készült a Kioszk McCann koncepciója alapján.